Hello mindenkinek, Vali vagyok, és ebben az első videó. Szóval ebben a videóban elfelejtettem mondani, hogy ebben a csatornán mik lennének. Először is lesz Mesterem C, Sky PvP, Kit PvP, vagy amit akartok. Ezután lesz gameplay, akkor random gameplay, ilyen flash játékok, szóval, hogy majd kommentben leírjátok, hogy milyen játékok legyenek, ezek néha lesznek, és lesznek vlogok, meg akkor látok lesznek sorozatok. De szóval az első videóm után csinálok még egyet, de pár videó után légy szíves, írjátok le kommentben, hogy mely Sky PvP-re menjek, ahol nincsen semmilyen cuccom, mert ebbe van már. Hát nem sok, de azért van, és azt szeretném mondani, hogy mondjátok meg, melyik Sky PvP-re megyek, ami nincs cuccom, és így cuccokat gyűjtök, egyszer láncfeted, vasfeted, diafeted, szóval ilyeneket akarnak. Igen, na szóval látjátok, éhes vagyok. Nem baj, na szóval ennyi lett volna a videó. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Én Vali voltam. Sziasztok!